2023 bicentenáriumi év volt, hiszen Petőfi Sándor születésének 200. évfordulója alkalmából a költő emléke előtt tisztelegve számos városban rengeteg programmal emlékeztek meg e jeles évfordulóról. A nagyközségben a pétfürdői közösségi ház és könyvtár adott otthont több olyan rendezvénynek, mely Petőfi Sándor emlékéhez kötődve jött létre. Tavaly márciusban a Zenével Írt Történelem Egyesület színvonalas színpadi produkcióval állt a közönség elé. A megzenésített versekkel, táncokkal tarkított előadásról Kurcsó Németve Erika, az Egyesület elnöke, és Fésűs Éva elnökségi tag beszélt. Mindenképpen Petőfi versei vannak itt zömével megzenésítve, és azoknak az előadását láthatjátok. Ezek eléggé jó hangulatú, általában ilyen rock'n'rollos, bulizós az egyik vonulata. Petőfi megzenésített versei, meg ahogy Erika is mondta, zömmel, de Petőfivel kapcsolatos és ezzel a témával kapcsolatos dalok is elhangzanak mindenféle stílusban, tehát itt az operettől a rockon keresztül a világzenéig mindenféle stílusban vannak dalok. Ezt a rózsa motívumot szeretnénk végigvonultatni az egész előadáson, tehát vannak olyan dalok, ahol konkrétan a szövegben jelenik meg, vannak, ahol a jelmezekben, van, ahol tényleg a témában, úgyhogy ez az a úgymond ilyen vezérmotívum, ami végigvonul az egész előadáson. Mikor a fejem tele van, nem csak fejem, de szívem is, a húr meg a leányom is. Ki vagyok én, nem mondom meg.
hogy mit tegyen, aki későn jött közénk, de sajnos már lélektelen. Miért kérdezem, hogy merre jár, aki elvakultan indult el, s most új csodákra vár. Miért kérdezed, mi vár még rád? Tudod, hinni kell, hogy van remény, bár nincsenek csodák. Miért kérdezed, mi lesz a tét? A költő így felelne rád, ha köztünk élne még. Pódium Színház társulatának két tagját, Kis Rékát és Szabó Arnoldot köszönthettük a közösségi térben, akik a Horváth István Általános Iskola 5., 6. és 8. osztályos diákjainak tartottak előadást, mely a Virágnak megtiltani nem lehet címet viselte. Dicső hely a hölgyek szíve, önzés előtt bezárva ajtaja, ha bejut is, csak lopva jut belé, vagy erőszak által. De nyitva áll mindennek, ami szép s jó, s az üldözött igazság, ha mindenhonnan szám kivetve van, végmenedéket ott ad. Dicső, dicső hely a hölgyek szíve. Ím szerelmem eképpen változik, de soha meg nem szűnik, mindig él, s nem gyöngül, ha néha szelidebb is. Gyakran csendes a folyó, de mély. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Szerelmemért feláldozom az életet, szabadságért feláldozom a szerelmet. Tudtam azt, hogy a világra csak egy nap süt melegen, és ez a nap nem fönn az égen, hanem lenn a szív mélyében van, és e nap a szerelem. A szerelem minden pótol, és a szerelmet nem pótolja semmi. Leveleztek, méghozzá nagyon sokat, és mindig gondoltak egymásra, akárhol is legyenek. Hát tudod, mi is levelezhetünk. Ezt hogy érted?
Jövök neked egy izit. Nem állna, megint csak a telló. Hát kibírhatatlan, vagy legyen már egy kicsit régi módi. Régi módi? Na jó, megmutassam? Mit? Kit? Úgy érted, hogy... Igen. Írtam én is egy-két verset. Sőt, egyébként indultam még szabadó versenyen is. Tényleg? És ez mikor volt? Hát az hobbiban. De nyertem? Na, akkor halljuk. Mondd ezt a verset. Trombita szól, dob pereg, psz, kész a csatára a sereg. Előre. Már megnőttél. De várjál! Már elég rég volt. Azt mondja, hogy süvít a golyó, cseng a kard. Ez lelkesíti a magyart. Elő! Föl a zászlóval magasra. Egész világ, hadd láthassa. Előre! Hadd lássák és hadd olvassák. Rajta szent szó van. Szabadság! Előre! Aki magyar, aki vitéz, az ellenséggel szembenéz. Előre! Mindjárt vitéz Mihelyt magyar, hős az Isten egyet akar. Előre! Véres a föld lábam alatt, lelőtték a pajtásomat, előre! Én se leszek rosszabb nála, berohanok a halálba. Előre! Ha lehull a két kezünk is, ha mindnyájan itt veszünk is, előre! Hogyha el kell veszni nosza, mi vesszünk el, ne a haza. Előre! Az interaktív előadásról Bednai Natália, a Pódium Színház igazgatója beszélt. Petőfi darabot hoztunk, hiszen évforduló van, 200 éve született Petőfi Sándor, és úgy gondoltuk, hogy meg kell emlékezni erről a szép évfordulóról, és egy kétszemélyes darabot hoztunk, inkább a szerelemről, Szendrei Júliával való házassága kapcsolata, és én azt gondolom, hogy ez egy igazán sikeres előadás lett, nagyon szerették a fiatalok, a gyerekek, volt benne egy kis interaktív rész is, meg voltak szólítva, nehéz munka volt, sok próba volt rá, és én azt gondolom, hogy két nagyon tehetséges művésszel létrehozhattam egy olyan darabot, amit otthon leírtam, megírtam, és a Petőfi versekkel összerakva egy csodálatos darab született, amelynek a címe A virágnak megtiltani nem lehet. A két színművész pedig Szabó Arnold és Kis Réka. Föltámadott a tenger, a népek tengere. Ijesztve eget, földet, szilaj hullámokat vett rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok e zenét? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan volt a nép. Reszket a bokor, mert madárt a szállokát. Reszket a lelkem, mert eszembe jutottál. Eszembe jutottál, kicsin kis leánka. Te a nagyvilágnak legszebbik kérdődja. Teli van a Duna, tám még ki is szalad. Szívemben is alig fér meg az indulat. Szeretsz rózsaszállam? Én úgy szeretlek, apád anyád nálam jobban nem szeretett. Mikor együtt voltunk, tudom, hogy szerettél, akkor meleg nyár volt. Most tél van. Hideg tél. Hogyha már nem szeretsz, az Isten áldjon meg. De ha még szeretsz, úgy ezerszer áldjon meg. Biztos veszekedtek, de mindig kivégülnek. Várj csak! De hiszen egybe keltek. Addig leveleztek, amíg bele nem habarodtak egymásba. De ide van írva, hogy találkoztak, majd Júliában csak a bizonytalanság és a félelem olvasható azzal kapcsolatban, hogy elveszítheti Petőfit. Ó, csak tudnám őt úgy szeretni, mint amennyire szeretni érdemel. Hát, ha akkor kell majd éreznem, mi a szerelem,
midőn már egy más leány fogja a szenvedélyes szavak édes mérgét lelkébe szívhatni. Júniusban a Pétfürdői Közösségi Ház és Könyvtár Rajzolj Szavakkal című felhívásában verskép összeállításokkal jelent meg Petőfi Sándor. A rajzpályázat eredményhirdetésén minden alkotó felolvasta a költő egyik versét, melyről a kreatív alkotása készült. Hely szép lovam, hely jó lovam, fakó. Hol az egyik lábad ül a patkó? Hadd vigyel át lovam a kovácshoz, azután majd vigy el a rózsámból. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kart, és mi mégis láncot hordunk, ided veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy abok tovább nem leszünk. Különben én becsüllek, ó pohár. Csak egy van benned, amit restelek. Azt restelem, csak benned, ó pohár, hogy olyan könnyen kihörpintelek. Ülj hitvesem, ülj az ölembe ide. Ki most fejedet keblemre tevéd le, holnap nem omolsz-e sírom fölébe. Ó, mondd, ha előbb halok el, tetemimre könnyezve borítasz-e szemfödelet? S rábírhat-e majdon egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet? Ifjú lánya a véntének, kedves kikelet, hol maradsz? Miért nem jelensz meg a világ felett? Jössz-te, várnak régi jó barátaid, vont föl a kék ég alatt a fák zöld sátrait. Gyógyítsd meg a beteg hajnalt, beteg most szegény, bolyhalványan üldögél ott a föld küszöbén. A tavalyi év második felében, szeptemberben az Ősi Kovács alkotó műhely tagjait látta vendégül a Pétfürdői Közösségi Ház és Könyvtár. Műsorukkal nemzetünk költőjének emléke előtt tisztelektek. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárha az ablak előtt. De látod amottan a téli világot? Már hótakarál a bérci tetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, még benne virít az egész kikelet, de íme sötét hajam őszbe vegyül már, s a téltere már megüté fejemet. Elhull a virág, elirandik az élet. Ülj hitvesem, ülj az ölembe ide. Ki most fejedet kebelemre tevéd le, holnap nem omolsz a sírom fölébe. Ó, mondd, ha előbb halok el, tetemimre könnyezve borítasz a szemfödelet. S rábírhat-e majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet. Ha eldobod egykor,
az özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogó lakaszt. Én feljövök érte a síri világból az éj közepén, és oda leviszem azt. Letörleni vélek könnyűmet érted, ki könnyeden elfeledét hívedet, s e szív sebeit bekötözni, ki téged még akkor is, ott is örökre szeret. Fekszem hanyatt a föld sötét zöld szőnyegén, és merengve nézem a sötét kék eget. Száll rám aranyos, ezüstös csillagfény is, koszorú gyanánt övezi fejemet. Megfürözteném lelkem a sugár özönben, lemosott magáron minden földi szennyet, s most újjászületve a magasba röppen, s keresi a mennyet. Alszik az egész föld, mély és csendes álma. Egyetlen halk dobogás érinti fülemet, tán mellém valami kis bogárka szála, vagy távoli folyam harsogása lehet, vagy még távolibb felhők mennydörgése, mi, mely így hozzám ér, így parányivá törpül, vagy talán lelkemnek himnusz éneklése, le a csillag körből. Száj, lelkem, ó, száj az égi testek között, és pillancs keresztül rejtelmük fátyolán, melyet az Istenség titkos újja szövött, bölcsességből-e, vagy csak szeszélyből talán. Nézd meg, lelkem, mi van ott a csillagokon, és nézd meg, mi vagyon a csillagok felett. Azután röpülj le hozzám gyors szárnyadon, hagyd beszéljek veled, hagyd kérdezzem, mit láttál? Van-e ott is élet? S ha van, így gyötrelmes, így bus, mint a földi? Áll le az a kemény, szigorú ítélet, mely a jutalmat oszt és bosszúját tölti. De mi közöm ehhez? Egyet szeretnék én, csak egyet megtudni, arról hozzál írt nekem. Vannak-e ott szívek? És a szívek mélyén lángol-e a szerelem? Ha ott is szeretnek, úgy vágyok oda, s hogy feljussak forron, imádkozni fogok. De ha a szerelem föl nem kísér oda, úgy Isten hozzátok ragyogó csillagok. Úgy szebb a föld minden búbánata mellett, s enyészem el, ha sírban fognak tenni. A szerelem mindent pótol, s a szerelmet nem pótolja semmi. Arany Lacinak. Laci, te, hallod-e? Gyer ide, gyer, ha mondom, rontom-bontom. Ülj meg itten az ölemben, mert különben megtalállak csípni. Így né, ugye fáj? Hát neki a báj. Szájadat beted, s nyisd ki füledet. Nyisd ki ezt a kis kaput, majd meglátod, hogy mi fut rajta át fejedbe. Egy kis tarkalepke. Tarkalepke kismese, szállj be Laci fejébe. Volt egy ember, nagy bajúszos, mi csinált? Elment a kúthoz, de mivel nem volt víz a vederbe, kapta magát, telemerte. És vajon minek merítette meg azt a vedret? Tán a kertet kéne meglocsolnia? Vagy ihatnék? Nem biza. Telt vederrel a kezében, a bezőre ballag szépen. Ott megállt, és körülnézett. Ennyi vajon mit szemlélhet? Tán a széles déli bábot, hisz olyat már sokat látott. Vagy a szomszéd falu tornyát, hisz azon meg nem sokat lát. Vagy tán azt az embert, ki amott a kendelt áztatóba hordja, arra sincsen gondja. Mire van hát e bugattát? Már csak megmondom, mi véget nézi át a mezőséget, a vizet miért hozta ki. Ürgét akar önteni. Ni, ott az ürge, hőmifürge, mint szaladt pillanat, s odament van bent a lyukban. Ha mi emberünk serest, oda nyarga legyenest a lyuk mellé, és beleönti a vedervizet. Torkig tele lett. A szegény kis ürge egy darabig csak törte, hanem aztán csak kimászott. Még az inge is átázott.
Ajuk száján nyakon csípték, nyakon csípték, hazavitték, s mostan itt van karjaimban, mert te fürge, pajkos fürge, te vagy Laci, te bizony. Tudod, midőn először ültünk? Tudod, midőn először ültünk e tó fölötte fák alatt? Röpül a gyors idő fölöttünk, azóta 2 év elszaladt. Így ősz volt akkor is, ilyen szép, mosolygó őszi délután. Szelíd fuvalmak így rezgették a sárga lombokat a fán. Így tükrözé vissza a tónak vize a tiszta kék eget. Így ringatózott a macsónak ábrándosan a víz felett. De akkor még csak gondolatban élveztem mennyországomat, mert akkor még nem csókolhattam, mint mostan, édes ajkadat. 2 éve annak, sokat elvitt az idő tőlem az alatt. Te nem panaszlok, mert amennyit elvitt, sokkal többet hozott. Téged hozott meg nekem, téged, reményim fénylő gyóncsora. Kiért az örök üdvösséget, 1000-szer adnám én oda. Maradjunk még itt, légy mellettem, hol úgy búsultam egykoron, hagyj engem itt most elmerengne, végtelen boldogságomon. Hogy vagytok otthon, drága barátok? Gondoltok-e rám, vajon mit csinálok-e földön, hol született Petőfi Sándor, kinek nevét hallani napjainkban bárhol? Gyökerei életfájának itt vannak. Innen indult el az útra, emlékeket hát így hagynak e városban az utókorra. Áll még a ház békésen, csendben, körülötte az élet folyik rendben, s hűvösében emlékezünk, látogatván tiszteletet teszünk. Kis csapat, kikkel elindultam, énekelte, szavalta verseit. Petőfi Sándor, ki voltál te, hogy életünk most is veled telik? Lemoszlop voltál, s vényed most is vezérként irányít utat. Mertél, hittél, s tudtad, kell, ki előre mutat. Déli bábot nem néztünk a rónaságban, pedig talán nincs is máshol a hazában, de tüzesen süt le a nap ránk a nyári égben. Nekünk ez a szabadság, s fürdünk gyógyvizében. Méltóképpen ünnepeltünk, s tértünk haza lassan, hogy elmondhassuk, Petőfi örök minden pillanatban. Utcáin, ha végigmegyünk szerte az országban, vele egyesülünk a szent magyarságban.